Sziasztok, Levocki Balázs vagyok, és ma gyakorlásnak egy metaxás üveget fogok fotózni. És gondoltam, hogy megosztom veletek, hogy mi is történik ilyenkor. Amit használok, az egy Fujifilm nagyformátumú fényképező, egy GFX 100-as, GF 110 mm f2-es objektívvel fogok fotózni, hogy ne túl széles képet kapjak, hanem szépen fókuszáljon a témára. A vakuk azok pedig egy ernyőbe villanó AD100 Pro Godoxéktól, egy AD400 Pro és még egy AD400 Pro, amin egy zoom reflektor van, hogy a témára fókuszálva tudjon vakuzni, és ne terítse be fénnyel fölöslegesen az egész stúdiót. Az első fotó pedig egy természetes fénnyel készült fotó lesz, amihez beállítjuk a megfelelő expót. Ez most 51 másodperc, f8 és 1250-es ISO-val készül a Tetherinkhez a TetherTool Pro-nak a kábelét használom, az asztali képen pedig a Capture One Pro fut. Hát ez egy igazán jól sikerült telefonos fotónak felel meg, ami most így a képernyőn látható. De ha kapcsolunk egy vakut, mondjuk azt, amelyik az ernyőbe villan, hogyha vakuval fotózunk, akkor átállítjuk a megfelelő értékekre a kamerát, hogy talán jó expozíciós értékeket kapjunk. Így van, itt szépen látszódik az üveg, becsillanásmentesen, mivel felülről kapja a fényt. És a 100 megapixelnek köszönhetően rendesen bele tudunk nagyítani a fotókba. Ha a háttérnek ennél jobbat szeretnénk, mint a szobának az egyik fala, akkor egy előre ide készített derítőlappal, egy aranyszínű derítőlappal ezt meg tudjuk csinálni, köszönhetően annak, hogy szűklátószögű objektívvel fotózunk. És most elkészítek egy újabb fotót. Aminél már a háttér sokkal érdekesebb, az üveg viszont ugyanolyan semleges és unalmas a kinézete. Viszont ha bekapcsolok egy vakut, ami megvilágítja a hátteret, akkor ilyen átlátszó üvegnél és viszonylag átlátszó folyadéknál egész jó eredményt fogunk kapni. Mennyivel érdekesebb lett az üvegünk. De előről még visszaverhetnénk egy kis fényt, ezért egy másik derítőlapot is ide rakok. Igen, ez fényelteresztő, viszont most ez van kéznél. Úgy egy kis fényt visszaverünk az üvegre bal oldalról, ami rögtön látszódik is a fotón. Nagyon szuper, még egy kis árnyékot szeretnék az üvegnek, ezért a harmadik vakut is bekapcsolom.
És igen, így már nagyon szép eredményt kapunk. Becsillanások. Még ide kitalálunk valamit, hogy az összes csillag látszódjon. Az előzőhöz képest megkaptuk a középső aranycsíkot is az üvegen. Oké. Az aranyszínű háttér azért jó, mert egységesé tudom majd tenni utómunkába, és a sárga színe, az pedig nagyon illik az italhoz. Viszont ha itt nem akarunk megállni, és kicsivel összetettebb, jobb képet szeretnénk kapni, amit esetleg egy megrendelő is megvenne, mert valljuk be őszintén szép, de semmi érdekes nincs benne, akkor kompozícióban képzeljük el azt, hogy jó, kicsit visszább. A harmaduló vonalak közelébe rakjuk az üveget. Lehet, hogy még egy kicsit. És ellenőrizzük, hogy középen van-e, vagy a címke jó felé néz. Oké, ez egy nagyon szép mediterrán késő délutáni napsütésnek felel meg az árnyéka alapján. Szerintem a metaxához ez bőven jól is illik. Korábban nem is illene fogyasztani. És ha még odarakunk egy poharat, a másik harmaduló vonal közelébe, hogyha nagyjából egy vonalba rakjuk az üveget és a poharat, akkor nem kell több expozíciót készítenünk, mert egy F8-as mélységélességgel nagyjából kétharmada éles lesz a pohárnak is, meg az üvegnek is. De lehet, hogy egy kicsit bentebb rakom a poharat, nem a harmaduló vonalhoz, és egy tonikos üveget rakok ide. Nagyon szuper, még egy kicsit kintebb, és mehet a fotó. Nem baj, hogy nem éles a tonik, mert egy terméket kellene kiemelni, ami a képen fókuszban van. Nagyon szuper. Hogyha még odarakunk egy kis díszt, mondjuk egy kés, amivel később melyik a szebb citrom? Azt kell mondanom, hogy igazán jól alakulunk. A késnek az élén, ahogy megcsillan a poháron átszűrődő fény, tök jó és érdekes becsillanást ad. A tonikon látszódik, hogy tonik, még egy kicsit fordítunk rajta, hogy
Oké, most már középen van. A pohár mögötti citrom az nincs elég jó helyen. Valahogy kevésbé zavaróan kellene elhelyezni. Legyen bentebb ez. Jó, az a citrom még mehet kintebb. Jó, innen látszik, hogy citrom. Jó, tonik még kintebb. Citrom oda. És igen, alakulunk. Tudom, hogy soknak tűnik a szórakozás a citrommal, de sokat fog segíteni a látványban. Jó, készítek róla egy olyan képet is, ahol kevesebb fényt kap, hogy a citrom hogy jobban látszódjon, ezért a leghátsó zoom reflektoros LD400 Pro-t a kioldóval egy kicsit lentebb veszem a teljesítményét. Jó, és így nincs kiégve. Akkor lett egy ilyen fotónk is. Teljesen a citrom hátul. Nagyon szép a bokeh. Pedig F8-on van a rekesz. Oké, most már nincs más hátra, mint hogy öntsünk egy kis metapszát jégre. És az öntéstől lesz dinamikája a fotó. De szépen vágódott. Tele szokott lenni maggal, de most szerencsém van. Kicsit megtökerjük. Olyan legyen, mintha értenénk a koktélkészítéshez. Mivel onnan fog jönni a fény, ezért jobb, hogyha azt a felét világítja meg. Oké, csinálunk egy próbaképet. És nagyon szuper, csak egy kicsit. Hát, igazítjuk.
lépést vissza. Ó, igen. Capture One Pro-nak köszönhetően már befolyásolni tudjuk a következő elkészült fotókat is. Csinálunk egy layert, ami ezt a részt fogja befolyásolni. És levesszük róla a highlightot. Így már sokkal jobban tetszik. Akkor a következő az, hogy csinálok még egy fotót így, és hozom a jeget. Próbáltam már jeget úgy fotózni, hogy gyönyörű, tiszta jég volt, viszont azok nem voltak olyan dekoratívak, mint amikor egy kicsit így látszódik rajta a megfagyott víz. Nagyon fontos, hogy túlzott legyen a mennyisége. Oké, a távkioldásban nekem nagyon sokat segít, hogy az egérrel, tetheringen keresztül az exponálás gombra kattintok. Így lehetőségem van arra, hogy nekem ez rohadtul tetszik. Jó, fotó újra. Nem törölgetem azonnal a kifröccsent alkoholt, hát úgyis majd összemontírozom a képeket, és akkor egy olyan kép lesz alul, amin nincs még mellé öntve semmi.